Püspökszilágy Pest vármegyében a Váci járásban található Váctól 15-16 km távolságban. A község egyike annak az 5 magyarországi településnek, ahol 2020-ban mintaprojekteket indítottak, alkalmazható módszereket keresve, hogy miként válhatnak ellenállóbbá a kis települések az éghajlatváltozással egyre több gondot okozó vízgazdálkodási szélsőségekkel szemben. Az erre irányuló projekt 135 millió forintból valósul meg. A vízgyűjtő területen, a Szilágyról eredő Szilágyi és Gombás-patak vízgyűjtőjén megpróbáljuk azokat a kisléptékű, olcsó, környezetbarát megoldásokat alkalmazni, aminek segítségével elsősorban meg lehet akadályozni a villámárvizeket, és el lehet érni azt, hogy a talajvízszint stabilizálódjon, kialakuljon egy új mikroklíma, és kedvező körülmények legyenek a gazdálkodóknak és a településeknek. A másik mintaprojekt keretében egy teljesen bio és megújuló energiákat felhasználó mintagazdaságot hoznak létre. Erre 325 millió forintot tudnak fordítani. Alapvetően az a lényege, hogy létrejön egy olyan gazdaság, ahol bemutatjuk a hagyományos termelési technikákat, amik ökológiailag fenntarthatóak is. Van borrecet, bioborrecet saját szőlőből saját borból csinálva, málnaecet, ez is sok mindenre jó. Szörpök az szamócából van, bodzából, körtelekvár, szamócalekvár. Galanics Béla éppen a saját gazdaságában termelt termékeket mutatja. Családjával néhány éve költözött a településre Kárpátaljáról. Amit csak lehet, maguk állítanak elő saját maguknak. Egy hónapja megvágott sonka, semmi baja, hagyományos érlelés. Az ő gazdaságuk mintaként szolgál arra, hogy miként fog kinézni a projekt által megvalósított biogazdaság. Egy ismerősöm által kerültem ide, aki a népigyógyászaton tanított. Megtetszett a település, több szakmám is van, lényegében fa megmunkálással foglalkoztam, mellette mezőgazdasággal, és 9 éve, hogy vettük itt ezt a házat. A település vezetése számára a nagy projektek mellett a helyiek érdekeit figyelembe vevő kisebb beruházások is fontosak. Egyre több a kisgyermekes család a faluban, ezért elengedhetetlen volt, hogy felépüljön a bölcsöde, amit szeptembertől vehetnek birtokba a legkisebbek. A falu folyamatosan fejlődik, és egyre inkább nő az igény bölcsődei ellátásra, ezért az önkormányzat pályázott egy 8 férőhelyes mini bölcsödére, amelyet sikeresen megnyert. Ezt a pályázatot 164 millió forinttal erre az épületre, ami teljesen új építésű, fordította. Az elmúlt időben megújult a község művelődési háza. 35 millió forintos energetikai korszerűsítés keretében új nyilászárókat, szigetelést és napelemes rendszert kapott az épület. Ez az intézmény ad otthont a könyvtárnak is, ahol a kisgyermekek számára több foglalkozást is tartanak. Egy önkormányzati pályázatnak köszönhetően a falubeli gyerekeknek lehetőségük nyílt arra, hogy délutánonként szakkörökön vegyenek részt. Az egyik az óvodásoknak egy iskola előkészítő foglalkozás, a másik pedig az olvasókuckó elnevezésű olvasóverseny az iskolásoknak. A térség országgyűlési képviselője szerint kiemelt figyelmet fordítanak a biztonságos közlekedésre, ezért a településen több mint 100 millió forintot költöttek útfelújításokra. Püspökszilágyon a LIFE projekten kívül is közel 630 millió forintnyi támogatás érkezett. Ebből nagyon sok út tudott megvalósulni, külterületi, belterületi utak egyaránt. Az egyik 180 millió forint körül összegből, a másik több mint 120 millió forintból. Ez segítette a helyieknek is a mindennapos életét, közlekedését. Egyik ilyen fejlesztés a csapadékvíz elvezetése, ami nagyon fontos a völgyben fekvő település számára. Erre 54 millió forintot tudtak fordítani. Szépen gyarapodik a település, ahol folyamatosan dolgoznak azon, hogy szebbé és még komfortosabbá tegyék a faluban élők számára az életet.